Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, itt vagyunk megint, eltelt egy hét, hoztunk egy újdonságot, meg egy régi nagy kedvencet, az egyik az egy Mini Cooper S Cabrio, a másik pedig egy GC8-as jelzésű Subaru STI, ez ugye a két, nem, ez egy 4 ajtós, egyáltalán nem 2 ajtós, most így hátra nézek, azt hittem. A Subaru jobbkormányos és nézői autó, a másik viszont tesztautó. Én azt gondolom, hogy a Minivel kezdünk, ha jól tudom, azt beszéltük. Én még akkor nem voltam itt pont. Ja, hát én most jössz. Érke. A Minit lehet, hogy a Csabitól kérdezném, hogy mit kell róla tudni. Jó, mert a Subaru is tud. Tehát, hogy... Akkor a Minit tőled kérdezem. Azért ez nehéz, nehezen indul, nem? Mondd el a Miniről, mit kell tudnunk, János. Az egy ilyen faceliftes Mini mostan, tight. Amúgy 2 liter turbó, ami nekünk számít, 192 lóerő, de ugye a gyári instruktort az sokkal jobban. Ezért szerettem volna őt kérdezni, mindegy. Mivel ő járt vele az előző pár napban, amikor kiderült, hogy futómű baja van, ezért majd meglátjuk, hogy futómű baja van. Azóta járt szervizbe. Igen, elvileg valami a kormány nem stimmel. Első futómű beállítása. Szerintem automata, 8 fokozatú automata. Dupla kuplungos 7. 7, akkor azt, ami mindent tudok. Sokkal jobb lett volna, ha őt kérdezem most így végig gondolva. Most a facelift által belekerült ez a dupla kuplungos 7 sebességes váltó. Ugye, igen, itt most már tudom, az SD-ben van csak a 8 fokozatú automata. Az lehet, igen. Azért így ketten összerakjátok. De ez nem, ő tudja, én meg csak úgy... De ez benzines, ugye? Igen. Egyébként most a faceliftnél apróságok változtak rajta, műszakilag szerintem váltón kívül nagyon sok minden nem. És a kupé lenne, még könnyű is lenne, de ez cabrio, úgyhogy igen, a cabrio mellett egy kicsit nehezebb. De azért a 192 ló meg a 2 liter turbo az nekem prognosztizál egész vállalható eredményeket. Igen, sőt a Mini alapvetően tényleg egy nagyon jó vezetési élményt ad, de azért mi, hogy cabrio, ez egy plusz 90 kilót jelent kb. Majdnem 100 kilót a sima 3 ajtós hatchhez képest, az nekünk itt köridőben nem fog segíteni, az biztos. Meg hát nyilván az merevebb is valamelyes, tehát, és ugye ez nem a legsportosabb, hiszen a John Cooper Works, ami igazán hát pályára való, az vagy most hogy hol mondjam, tart lóerőben? az 231, amíg gyártották, mert ugye ott van most egy kis szünet így a fogyasztási normák, meg mindenféle átállás miatt, de lehet, hogy lesz még belőle jobb is. Most nekünk pedig ez van itt, úgyhogy játsszuk le, ki kezd vele. Jó. Megyek én, persze. Aranyos, hogy megkérdezi. De láttam, hogy szeretné mit? Nyitottam, vagy csukva? Menjél csukva, mert most már megdöglötök ebbe a melegbe. Meg én jó. is. Most szoktad megkérdezni, hogy mit várunk tőle. Ilyenkor szoktam megkérdezni, de én már nem kérdezek semmit. Én már nem merek semmit kérdezni, mert már mindig csak le vagyok hurrogva. Próbálom keresni az első Minit a listában, de ehhez azért eléggé lefele kellett mennem most. Bizony. Mini Cooper S. 49 488. Na, akkor van egy hatchről időnk. Van egy hatchről időnk régivel. Megnézzük, igen. hogy dupla kuplungos sem, az is ugyanez a motor volt már szerintem. Azt mondod, szerintem az nagyon régi autó. Igen? Szerintem az nagyon régi autó, de megnézzük. Hát meg azért a 49 488-nál 192 lóval picit kellene az jobbat menni, nem? Hát ebben sincs per meg. Ja, mondjuk az igaz. Ez is a legdurvás Ford, amik szoktak lenni. De amúgy lehet, hogy jót megy. Azt a rajtprogram pukkogás, a rotyogtató. Ez egyébként annak a célközönségnek, aki ezt az autót vásárolja, alias nők, hogy a fodrászat előtt úgy tudjon búcsúzkodni a fodrásztól, hogy pukkogtatja rajtprogrammal. Ezt kérdezzük meg Csabitól, de én úgy tudom, hogy tehát nem Magyarországon, hanem olyan európai szinten férfiak körül is most már így elég sok. Tehát ez a Cooper S. Hát a Pride óta, ugye? Igen, de hogy sokan veszik állítólag. Ugye nem véletlen, hogy a John Cooper Works verziókra szükség van. Abszolút.
tök szép Ez ilyen, mozog. igen, fiatalos kis. Igen. Még városban jó, mert egy kicsi. Ja, én ezt nagyon szeretem, ezt a kocsit, nem szurkálom, teljesen rendben vagyok vele. Milyen lefújós szerep hangja volt. Igen, Jó, gyorsan tök vált. szépen vált. Na halljuk. Mérés 50,469. Egyen lassabb, mint a hatch. Kerek egyel gyorsan, mint a hatch. Lassabb. Lassabb. Te mondtad jól, és ez egész pontosan jelent neki. Hopp! Balesetre ügyelj. Egy drótkerítésbe állt meg a... Igen. Reméljük még van drót. Azt mondja, hogy az... Hát az egy ilyen 84. idő, és konkrétan Nem túl acélos. nem. Puff, milyen De gáz egyébként csökkentett. volt nálunk sima Mini Cooper 1.5-ös turbóssal, és az a szomorú, hogy az 52.18. Hát valószínűleg az egyfajtában elpörög a... Igen. Tehát, hogy még annál is 2,1-del lassabb. Ez nem volt acélos idő. Nem? Nem. 50,4, és azt nézegettük, hogy kerek egyen lassabb, mint a hatch Cooperes, ami az előző is volt nálunk, viszont volt nálunk 1.5-ös turbós sima Mini Cooper, és még az is 50,218, tehát még annál is 2,1-del lassabb. Nagyon Mi a érdekes. szitu? Nem tudom, érdekes benne. Az élmény nem rossz, tehát jó hangja van, úgy tök jó fordulgat, meg minden, de a hátulját az csak úgy vonszolja magával, és egyenesbe úgy a hang alapján azt hinnéd, hogy megy, de aztán ránézel a sebességmérőre, és semmi. Tehát nem jön át, ahogy szokták mondani. Tehát Ez most nem jött át ez most- 192-vel. Az most úgy nem jön annyira át. A vezetési élmény az tök jó, Hát meg ahhoz bokártos képest. feeling, persze. Viszonylag azért van jobb mini erre a vezetési élményre, de nem érződik lassúnak vagy rossznak, de valahogy mégse, úgy egyenesben úgy nem. Jánosom, hát ezekkel az információkkal akkor Gyors leszek. kergesd meg, és mondjuk már azt nem merem mondani, hogy 50 alá menjünk be, de hát Á. 50 elejébe legalább találjunk már bele. Mert így ez nagyon érdekes, főleg úgy, hogy az 1.5 turbó is gyorsabb nála. De az is sima volt. Az is sima volt, hatch. igen. Ennyit számítana azzal a 90 kg, ami jött tető? Nem tartom kizártnak. Meg merevségbe is az más. Ennek a hátulja nem mozog. Tehát ugye a mini tipikus go-kart vezetési élmény, ugye ez a szlogen is, de mégis valahogy így kabrióba, ebbe a kivitelbe azért ezt a közvetlen kormányzás megvan, meg tényleg viszonylag jó az autónak a viselkedése, de a hátulja az túl stabil. És egyensúlyban ront ez a súly, vagy azért egyensúlyban van így? Egyensúlyban nem rossz. Tehát nem durván alul kormányzott, vagy ilyesmi. Nagyon érdekes. Gondoltam, hogy nem lesz világrengető. Hát gondold el, hogy a Countryman GCV az 50,562, tehát az ment egy tizeddel pedig az, lassabbat. az nehezebb Pedig sokkal. hát az egy nehezebb kocsi. Csak Jó ugye GCV. és az összkerékhajtású. Igen. De hogy ezek cégen belül érdekes, azért Igen, is mondom, mert cégen igen, belül érdekes adatok. Igen. Hát nyilvánvalóan a háromajtós hatch a leggyorsabb, mert az a Természetesen. legkönnyebb, abból a John Cooper Works, illetve a korábbi generációkból volt GP verzió, ami könnyített volt, kicsit Emlékszem, egyszer erősebb is volt. versenyeztem Altonen Editionnel is. Igen, de az csak színesebb. Az csak design volt? Igen, de a GP az tényleg műszakilag is jó, abban volt sper, nagyobb fék, keményebb futómű, minden. De hát még ennek a generációnak is bőven van néhány éve. Még egy GP verzió is lehet, hogy belefér. Pedig figyelj, lefújószele, Pride program, minden. Tehát Igen. egyébként- 51,220. Tehát tudott még rontani 6 tizedet. Igen? Hát sajnos egy 6 tizeddel lassabb, 51-es idő. Mit éreztél? Hát úgy semmit. Hát, Tehát nekem még az élmény se. Tehát olyan tényleg vonszolja a fenekét, tolja az órát, ha rálépsz a gázra, úgy nem történik benne semmi. Az tényleg én is most, hogy mondta Csabi, ránéztem az órára, ugye tudom, hogy telemetriában milyen sebességadatokat látok. Hát, nem az volt. Ugye én is koncentráltam a ráfordulásra, az egyenesre, hogy nagyon jó, sikerült, lenézek,
mi van. 87. Melyik pedált nyomom? De tényleg alig megy 100 fölül, nem tudom mennyivel, akkor már lenéztem. Jaj. És mivel én nagyon, nem tudom milyen a futómű, nem ismertem ott rövidet fékezni, hogy akkor sikánon se, de így is átpattogtam egy teljesen lehetetlen helyre. Úgyhogy úgy nem állt ez össze. Ez tényleg arra való, hogy lenyűst a tetét, azt menj vele ilyen kis barátságosan. Akkor ugorjunk is át a másik autóra, hát ha az nagyobbat teljesít, jobb kormánya van. Csabi, te többet tudsz róla, ez egy nagyon híres régi Subaru. Igen, az is egy olvasói autó, és köszönjük, és... Olvasói. Hát a YouTube-on a kommenteket olvasok. Akkor nézői. Ja, jó. Téged olvastam. Látod, én nem kötöttem volna bele, ez a bunkó volt, én nem tudom mit csinálni. Nem csak gyanús volt neki, hogy valaki tud Hallgatói. olvasni, tudod. Ja, tényleg. Magából indult ki. Ő, aki mindegy. hallgat és megnéz is. Jó, tehát nem mi hoztuk, nem importőri. Viszont egy japán belpiacos Imprezáról van szó. 2 literes turbo, 300 lóerő volt gyárilag. Most is azt mondja, hogy igazándiból a motorhoz nincsen hozzányúlva. Más kipufogó van rajta, ez azért szemmel látható, mert olyan tekintélyes, igen, tehát olyan disznópörzsödös. disznópörzsölös, Milyen neked volt eléggé. a McKinnenen? Igen. Mondjuk attól nem voltunk lenyűgözve. De az csöndesített rajta, meg lassított, az azért volt rajta, nem persze. tudom, hogy alacsony fordulaton ezért nem ment, magason meg azért. Így. Kanyarban meg a téli gumi miatt. Ha már kerekeknél tartunk, És ezen egy... most nézzenek ide, és akkor visszajátszunk, hogy milyen jó kocsia Itt van. megnézhetitek a borzalmas időt, amit nektek Mitsubishi. Mi 1 percen belül volt, nem? Épp hogy. Ugye? Na mindegy. Egyszer még egy pick-uppal megdöntjük azt az időt. Van most már ilyen V6-os pick-up szerintem. Erről beszélgessünk, mocskok! Szóval japán belpiac, a futóműve viszont nem széria, olyan szempontból, hogy vastagabb stabilizátorudak vannak alatta, kicsit ültetve van az autó, egy ilyen verseny, könnyített felni van rajta, sportgumi, nagyobb fék van rajta, tehát ilyen futóművileg azért egy kicsit upgrade-elve van a jármű. Ennyit tudunk. Nézzük meg, jobb oldalon mentetek az Evo 2-vel nagyon jót, úgyhogy én az Evo 2-t támadnám meg. Jó. Mit röhögtök? Hát az tök jó idő volt. Igen, azzal változni Az a- tudtunk azt, ugye? Igen. 47-5, valami ilyesmi. Nem, az ez 48, az a 47, 48. Szerintem. Igen, 48, Keresgélem. 5, 48, 44, meg 5 valamennyi, mert a És Subaru a, volt. és a Subaru volt a 48-4. 4. Tehát ott nagyon közel voltak egymáshoz, tudod, Igen. az N14 vagy Hát oda kéne belőni. Hát oda kéne menni, Szeretnél menni? Megyek. és viszi a Visz egy kulcsot. és kivett az asztalra egy Igen, kulcsot. mert beindítottad, nyomogatni kell. Ő- még. Ja, akkor főleg te őt menjél, megmutatnám, hogy- ő nagyon cuki. Ő is japán belpiacos. Ő is japán belpiacos kocsival együtt jött. Na lássuk. Szóval akkor ezt a 48 felett célozzuk. Gyakorlatilag az a leggyorsabb jobbkormányos autónk az Evo 2. Nem is véletlen. És 1/10-del gyorsabb csak, mint a Megane RS kéziváltós múlt héten. Az oda mögé linkelődött 48-6-tal. Hát ott ugye a teljesítményben is kb. Ott a... Hűha, Hát, nehogy robbanjék. Másik ajtó is nyitva van, nem lehet, hogy az a baja? hát ne húzzal egy kicsit le. Vagy várj én. Mindjárt. Most így jó. Figyelj, azért így egy csipogó kódot bele kellett ütni, hogy az elinduljon. Hát gondolom félti a tulaj. Hát mondjuk tőlünk. ProDrive, fék, gyerek. Minden, ezt ne viccelj már. Ő kemény. Ő is, mikor írt nekem, ő is küldött videót róla, és nagyon komoly felvételek voltak, többek között itt. Na, felgurulunk a rajthoz. Gumisz belegi. Szegényke próbálkozik. Végre egy olyan erős kocsi a múltból, amit nem zavart, hogy felfújta. És nem szakadt szét a kuplungja rajtnál, pedig azért a 300 lóerőt azt le kell rakni a talajra. Én nekem azt tetszett, emlékszem, hogy az Evo 2-vel már csúszkált keresztbe, és már élvezte a jobb kormányt is. Csak a váltásokkal van mindig mondja. Igen, hát az nekem is, azért annyira ritkán ülünk ilyenbe. Itt egy kör alatt megváltani a világot, úgyhogy még időre is megy a dolog. Persze. Jó, azért ne Nagyon. sírjon a szád, hogy ezt kell csinálnod.
Nehéz ez a Szerintem ott a munka. kamera mögött lehet, hogy egy 76 és kötője 92-tel jönnének helyetted ezt csinálni. Nehéz munka ez. Hát tudom én, hogy sírsz. Igen, ezzel is elmeri engedni keresztben. Nagyon szeretem ezt látni. De halad is. Finish 49,199. Akkor annyira nem, de... Annál mehetünk volna egy kicsit jobbat. Csak 49,100-ban van 6 autó konkrétan. Automata Megane RS Alfa 4C, 250 lovas i30-en, RS4 Ádámtól gumi nélkül, Felnin, és a S3 Én MTM. úgy szoktam mondani, fakerékkel. Fakerékkel az körző.hu. Hát nem annyira jó idő, cucu. Úgyhogy ezzel azért kezdjél még majd valamit. Pedig a rajtban nem sok maradt. Nem, az nagyon adta. Hát majd elmondja, hogy mi volt a probléma, mert azért ennél egy 6-10-del szerettünk volna gyorsabbat menni. Nem erős. Így érzésre. Igen? Hangra, hogy visszagurul érzem, hogy nem elég erős. Értem. Ehhez is értesz. Annyira furcsa, hogy túloldalozták. Nagyon. Nem zavaró, de furcsa. Akkurátusan visszafűzi a biztonsági övet. Hát figyelj, másnak a kocsia, de tudjuk, hogy milyen fiú, a saját cuccaira is Igen. így vigyáz, hát nyilván a másira is így vigyáz. Miért olyan meglepő? Nagyon óvatosan csukta be az ajtót, vagy nem? Csabikám, 49,100, úgyhogy egy 6-10-del arrébb van, mint ahova terveztük. De nagyon szép volt a rajt, és nekünk alapvetően úgy nem tűnt rossznak. Mesélj! Nagyon darabos volt szokás szerint, mint ahogy ilyen autóval szoktunk menni. Meg a 3-ból 2-be az még mindig nem annyira adja, de majd egyszer megtanulok váltani. Hát ha ez 300 lóerős, akkor kutya legyek, tehát ez Aha. biztos, hogy sokkal több. Több? Több. Amikor elkapja a fonalat, úgy megy, mint az őrült. Aha. Tehát az vicces, szokásos, ilyen nagy turbós feeling, alul semmi, aztán elkezd húzni, akkor mint a bolond. Jó pofa. Nagyon kellemes Jó pofa. fék és kuplungszak van. Igen, a kuplung szerintem nem az erőssége. De a rajtnál fél pont mondtam, az első nagy erős autó, amin ő ugye el lehet rendesen menni. Elindult. Ja, már akkor néztem, hogy Halló. manapság a 300 lóerősnek mondott autók nem így indulnak. Igen. Úgyhogy János. jó pofa volt. Próbálj meg valamit még kavarni, ha nem sikerül, akkor pont azt mondtam a nézőknek, de neked is elmondom, hogy ebben a 49,100-ban 6 darab autó van, csak a 49,100-ban, elképesztő. Nagyon sűrűek Megane vagyunk RS már. Automata Alfa 4C, 250-es i30-en, Ádám RS4-es szargumival, meg az S3 MTM. Hát például S3 is elvileg 300, bár az Igen. MTM az akkor erősebb volt. Meg hát a sokat De- segített rajta, azt akkor is emlékszem. Igen, semmit. Igen. De mondjuk a Megane RS 280 lóerő, egész máshogy megy ez az autó. Fergeteges, ahogy elindul. De konkrétan álló rajtból a gokártotok is 49.0. Aha, Pedig azért az jó ment, de cserében nem akart igen, elindulni sosem. igen. Hát meglátjuk. Hát itt a jobb kormányos darabosság van benne. Azért ezzel így jobb oldalon ülve nekünk biztos kéne egy 2-3 kör, mire tényleg összeáll a Igen. mozgásunk olyan szintre, de hát ez ilyen. Most így sikerült. Nem baj, hát nem rossz. Nem, egyáltalán nem szerintem. De hallod is, ahogy elkapja és ott leforgatja, Igen. az... Nem akart annyira szétrúgni a kuplungot, inkább meggurította, kíváncsi leszek erre. Bár szerintem a te rajtod ennél sokkal erősebb Egyébként elég jól mozog az autó, tehát a kanyarokban. volt. Hát ugye azt nem mondtátok rossz. is, hogy más futómű van benne, Igen, tehát igen, hogy gondolom igen. azzal foglalkozott a tulaj. Igen, nem billeg, tényleg, szerintem a korához képest kifejezetten jó. De ezen látszik is, hogy egyenesben megindul Ez valahogy, mindjárt halad, ugye? igen. Ezért nekem azt látni, hogy 49-es időt megyünk vele. Ő se szeret váltogatni. Nem, Hát kellemesebb cicergést hallottam a jobb elejéből. Na halljuk. Tömérés 50,230. Még 1,1. Tehát azért akkor egész jót mentél. azért nem volt az olyan rossz, Hát csak nem. lehetne jobb. De egyébként ilyen jellegű autók között ez abszolút hozta az átlagot, vagy egy erős átlagot. Hát erős átlagot, mert azért ezek az autók most már 48 félbe vannak. Igen? Aha. Ott van a Evo 2, az STI, a Evo 10 az még gyorsabb.
pedig azon se volt gumi, emlékszel, az ment az Igen, RS4 igen, ellen. igen. Azon rajta volt a gyárja széri 7-8 éves gumia. És azzal mentetek aztán valami 48 elejét. Tehát, hogy sajnos egy picit lassabb, mint amire számítottam. Hagyhatom járni? Hagyjad járni, csak ne csukd be az ajtót, ha kiszállsz, hagyd nyitva. Mert bezárja magát, vagy bármi lehet. Na, gyere! Ne csukd be, mondom. Jó. Direkt csináltam. Jánosom 1,1 másodperccel még lassabb, úgyhogy a Csabi 49-194-t kell mérvadónak vennünk. Mi történt, milyen volt? Ennyi. Semmi nem Kérem, kapcsolja történt. ki. Marha erős, tényleg kanyarban 4 kerékkel csúszik a rálépsz a gázra. Úgy itt az elején éreztem, hogy ott már nem adta, aztán utána próbáltam kicsit csúszkálni. Ja. De... Rajtod gyengébbnek tűnt nekem, igen, mert nem ott akartad is. annyira felfújni. Igen. És akkor ott már, hogy először semmi nem történik, aztán nagyon megjön az erő, aztán kettesben meg pont már végére elfogy az erő, tehát hogy van egy tartomány, ami így nagyon megy, és ha nem vagy abban, akkor meg nem. De ott meg tudja, hogy több mint 3 Igen, vagy ott én meg nem úgy megy, mondom, hogy kanyarodsz, és viszonylag jó tapadás van rajta, mondjuk szerintem lehetne jobb gumi, szerintem ez valami öregebb gumi, de hiába így mész le oldalra. Tehát így. A Mini Cooper esetében eléggé jól látszik, hogy Csabi instruktor ennél a márkánál nagyobb tapasztalattal rendelkezik és sokkal bátrabban megy. Már a rajtnál látszik a különbség, majd a hosszú egyenesben is Csabi a bátrabb. Később fékezés 114,24 km/h-val a csúcssebesség is nála realizálódik. Sajnos ennek a kocsinak a telemetriáját nincs nagyon értelme tovább nézegetni. Érdekesebb sokkal a Subaru adathalmaza, ahol Csabinak sokkal jobban sikerül rajtolnia, és már 2,37 másodperc alatt el is éri a 60-as tempót. Az első kanyarokban aztán felváltva gyorsabbak a fiúk, majd a hosszú egyenesben teljesen máshol váltanak, és végül 118,81 km/h-val Jani a gyorsabb. Szemüveges barátunk jobban is fékez és keményebben megy át a sikánon, utána azonban lecsúszik a balos kanyarról, emiatt teljes mértékben a második részt rossz ütemben csinálja. Hát akkor ebben most ennyi volt. Nektek annyit üzennék csak, hogy klikkeljetek ide alulra, és iratkozzatok fel a csatornára, és tartsatok velünk, hogy nem maradjatok le semmiféle laptiming adásról, vagy akár ide föntre, és nézzétek meg, mi volt a múlt héten, és maradjatok itt velünk. Addig pedig azt ajánlom, amíg nem nézitek a laptimingot, hogy kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on és Instán. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. A műsor támogatója a GDPR Okosan. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.